Amíg a többiek arról beszélnek, hogy micsoda olcsó dolog robogozni, ráadásul környezetbarát is, elektromos meghajtással, addig a Peugeot fogta magát és megépítette az elektromos robogót. Kérem szépen, ez a gépezet teljesítményébe egy 50 köbcentis kétütemű erőforrás teljesítményét nyújtja, ami azt jelenti, hogy 60 km/h sebességgel megy, 3 kW teljesítmény, az szerintem a városi közlekedésre bőven elég. A kérdés az, hogy mennyi a ható távolsága, de annál jobb dolog nem is létezik, mint amikor bemész a munkahelyre, és ott töltöd fel az akkumulátor, mert akkor ingyen van. Láthatjátok rajta a 2010-es év Miss Itáliát. Azért az se rossz. A BMW egy új Enduroval jelentkezik, a kéthengeres soros 800-as, illetve a Boxer 1002-es mellett egy egyhengeres 650-es erőforrással, a 48 lóerővel, egy gyönyörű hostess hölgyel, már ránézésre is kedvet kap az ember, nem csak a motorhoz, ugye, nem dupla tárcsafék, igazából itt nem nagy teljesítmény, az 50 lóerős motor 170 körüli végsebességet tud, egy hengert ugye nem igazán kell szétforgatni, inkább a nyomatékot killik meglovagolni egy ilyen motoron, városi cirkálása tökéletes lehet, és ha mondjuk egy tanyán laksz várostól nem túl messze, egy kis földúttól se fog megijedni, úgyhogy olyan jó kis mindenes gép lehet, szélvédelem az ugye nem sok, viszont a BMW-nél extraként egy magasabb plexit föl tudunk tenni, és akkor még egy kicsit a hidegebb időkben is használhatjuk a gépet. R1002R, ugye ez a modellje a BMW-nek az, ahol igazából tehát tulajdonképpen nem egy túramotor, mert ugye a szélvédelem az nulla, városba el lehet vele rohangálni, ahhoz viszont egy kicsit nagy. Ugye ott a fogyasztás is már az 1002-es blokknak megvan, bár tudjuk azt, hogy a BMW-nél a fogyasztás mindig egy sarkalatos pont, ugyanis a BMW-k arról híresek, hogy jól fogyasztanak. A tradicionális boxer motor, ez az, amiről a németek soha nem fognak lemondani, és amíg élnek, ezt fejlesztik. Ugye most már ugye 4 szelepes erőforrás, injektor, minden dolgozik rajta, amit a mai modern technika tud adni. Ezen is megvan a palaver, illetve a telelever futóműrendszer, tehát összességében lehet azt mondani, hogy ez a BMW, és innentől fogva jön az összes többi. Tehát R1002GS után ez az R1002R, ami szintén sikermodellje a BMW-nek. A Street Triple-el kapcsolatban sokan várták már az új 1002-es blokkot, ugye a 3 hengeres 1002-es azért az nagy teljesítményt tudott volna nyomni, de hát ez nem érkezett meg, maradt minden a régiben. Amikor láttuk Kölnben először az első modellt, mondtam is, hogy hát ez az első lámpa elvesztette az egyéniségét a motor. Ugye mindenki a 2 kerek lámpáért volt oda, most szögleteset kaptunk. Nem is az a lényeg, utána néztem, most már vannak műszaki adatok, 5 lóerőt ígér teljesítménybe, tehát annyi teljesítmény növekedéssel kell számolnunk. Igazából ez egy széria gyártási szórás, tehát igazából ezt hívják igazi parasztvakításnak, illetve azt mondják, hogy az első teleszkop szár villaszöge egy kicsit megváltozott, és ettől lesz fordulékonyabb ez a gép. Na hát ez pedig a másik olyan dolog, amit rajta ülve soha nem fogsz érezni. Egyébként a Street Triple úgy volt jó, ahogy volt, az egyik legkedveltebb naked bike volt, bár hazánkban nem sok fogyott belőle, méltatlanul szerintem, mert ebben a kategóriában először is formabontó, sőt, stílus teremtő volt ez a modell. Aki ült rajta, az mindenki szereti, és azt még ugye el kell róla mondani, hogy igencsak kilométer falu a gép, nagyon jó a blokkja, akár több százezer kilométert is hiba nélkül teljesít, erre van példa Magyarországon. A felvételek készítése közben az egyik legizgalmasabb általában az onboard kamerás felvételek. Itt látható egy legújabb típusú HD felvételre képes szerkezet. A lényeg az, hogy ez egy vízálló megoldás, tehát mondjuk síelők is tudják használni, vagy akár egy vízisíző is fölteheti a bukójára. A másik előnye, hogy van kijelzője, tehát nem azon, hogy most bekapcsoltam, nem kapcsoltam, sípolt, nem sípolt, mindig egyértelműen tudjuk azt, hogy mi történik, illetve van hozzá egy távirányító is, és akkor nem kell a fejünkhöz nyúlkálni, mert zsebből is tudjuk intézni. Elég praktikus a dolog, a felvételek magukért beszélnek, HD felvétel, tökéletes élesség, minden sportolónak
ajánlom, különösen a motorosoknak, de nem azért, hogy fölhívjátok a figyelmet arra, hogy lehet gyorsan is menni. Tehát pályán, csak pályán, srácok. Ha másért nem, ezért érdemes volt eljönni Milánóba, Max Biaggi Superbike világbajnok motorját láthatjuk. Ilyenkor mindig felvetődik a kérdés, hogy ez vajon csak egy szobor, vagy eredeti motor-e. Apró árulkodó jelekkel lehet eldönteni, hogy vajon ez egy olyan motor, ami akár a versenypályán is megy, vagy csak tényleg egy kiállítási tárgy. Behajolva ide a hűtőhöz látható, hogy alumínium fóliával le vannak ragasztva a hűtőrácsok. Ez ugye azért van, mert ezekben a motorokban nincsen termosztát, tehát a hőterhelést ugye a versenyzőnek a szerelői úgy állítják be, hogy leragasszák a hűtőt, és egy csík lejön, akkor ugye kevésbé vagy akkor jobban hűt, tehát a beállítások ezekkel a szalagokkal mennek, nem pedig ezzel a termó működő kis szerkezettel. Tehát, hogyha ez egy szobor lenne, valószínűleg nem volna rajta mindenféle ragacs meg kütyű. Egy másik dolog, ami még árulkodó lett, ez pedig a szaga. Ha van benne benzin, akkor eredeti motor, nem? Na most akkor én ide fölmászok, mindjárt lekergetnek. Igen. Kérem szépen, eredeti benzinszag, ez azt jelenti, hogy ez a motor valódi. És hogy miért is áll a Biaggi motorja itt a Dell'Ortonnál, ugye azt tudjuk, hogy a karburátorok 100 éves fejlődésen mentek keresztül, egy nagyon jó vezethetőséget biztosított, hiszen ennyi idő alatt egy tökéletes rendszert tudtak kidolgozni, így például a Dell'Ortonnál is, ez a Dell'Orto standja, viszont ugye nyugdíjba küldték a karburátort, az injektorrendszerek dolgoznak, viszont ez a cég még most is működik, ugyanis például az RSV4-nek ők szállítják a komplett injektorrendszerét, például azt a megoldást, ahol a szívótorok hossza változtatható, itt látjuk azt a kis rést, az 1 centis távolság azt, amit egy elektromotor, ami a tetején van, működtet egy számítógép segítségével. Hát ma már itt tartunk. Ma már a számítógép jobban tudja, hogy kell adni a gázt, mint mi magunk. Tudjátok, hogy a Superbike magazinnál miért nem jönnek velünk hosteszek? Na egy dologért, mert vagy telefonál, vagy SMS-t ír, vagy eszik, vagy iszik, vagy cigizik. Tehát innentől fogva majd elmondom én a lényeget, nem? Most jön az a rész, amikor fanyalgok az eredményeken. Ebben az évben a Honda kupán versenyeztem. Azt lehet mondani, hogy összeadnám az eredményeket, mert ugye értékelésen kívül mentem, volt egy második helyem is, nagyon sok negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, tehát összességében valószínű, hogy a harmadik, negyedik hely környékén végeztem, de ha egyszer az életben lenne egy ilyen gumiszponzorom, aki megtámogatna egy olyan gumival, ami mondjuk versenyenként legalább egy új lenne, és nem a kukából kéne szedni, vagy a motorom nem teljesen széria állapotban ABS-szel működött volna, akkor valószínűleg például a Pannonringi második helyem lehet, hogy első lett volna. Ahhoz kellett volna egy ilyen átalakított CBR 1000 RR, mert ugye egyetlen voltam ebben az évben, aki teljesen széria motorral állt rajthoz. Azóta eltelt egy kis idő, és sikerült letenni a telefont. Nem kevés idő volt. Hát a barát ilyenkor ideges, tudod. Olaszországban, Milánóban a magyarok, kérem szépen, Majzi Kibolya itt áll a milánói kiállításon. Mit csinálsz itt, Ibolya? A Mugen meghívásának tettünk eleget, ugye a Mugen ruháját viseltem idén, tőlük kaptam a ruhámat, és meghívtak, hogy képviseljem a női vonalat, illetve a motort is kihoztuk ide, és egy pár fotót, hogy látszódjon, hogy milyen ez a ruha, úgymond viselés közben. Mert hogy te vagy a képen? Igen, úgy néz ki, igen. Szóval meghívtak, milyen volt a ruha ebben az évben? Volt egy jó teszt is, volt egy olyan olajos rész, ahol volt egy nagy esés. Több teszt is volt, tehát konkrétan 3 estem idén. Ugye előtte az egyik elég jó nevű, és majdnem a legdrágább márka ruháit hordtam, és az évben én gondolkodtam, hogy milyen lesz egy kevésbé ismert új ruhát kipróbálni, de nagyon jók a tapasztalataim. Tehát megmondom azt, amikor felvettem, elsőre nem mertem versenyen fölvenni, elsőre edzésre vettem föl, és olyan volt, mintha nem is lett volna rajtam, tehát nem az, hogy semmi,
mert abba tudja, hogy belekötsz, ha ezt mondom. De mint hogyha nem elsőre vettem volna föl a ruhát, tehát abszolút jól tudtam benne mozogni, úgyhogy imádom a ruhát. Ezért is volt az, hogy 3-szor estem benne, és én mindig ugyanabban megyek, úgyhogy... Angyalbőrbe mentél volna, akkor biztos utolérlek, így viszont már egyre kevésbé. Hogy sikerült az idei év? Jó, maximálisan elégedett vagyok. Ugye a MAMS női kupában sikerült megszerezni a második helyet az évvégi értékelésben. Szerintem ennél jobbat nem is várhattam volna idén, úgyhogy maximálisan elégedett vagyok. Köridővel is elégedett vagyok. Talán az utolsó versenyen jobb lett volna egy kicsit jobbat menni, de egy a hideg idő talán egy kicsit közbeszólt, úgyhogy ezt annyira nem sikerült javítani. Nem bíztál a tapadásba, lehet azt mondani. Ez így van, meg talán már húzós volt a szezon, elég sokat mentünk, úgyhogy lehet, hogy az utolsó versenyen már egy kicsit így elfáradtam. Elindultál a fiúk közt, ez a 2011-es évre egy előre vetíti a terveket? Abszolút szeretnék a férfi mezőnybe menni. Ugye a női mezőnyben is érdekes harcok vannak, de másfajta, mert ott ugye nem vagyunk annyira sokan, 3-4-en vagyunk maximum az elejében. Megint más az, amikor egy jó népes férfi mezőnyben megy a harc, és nincsenek ilyen leszakadások, úgyhogy mindenképpen a férfi mezőnyben szeretnék jövőre menni. Ibolya kitalálta, hogy ki akarja lökni a fiúkat könnyékkel, nem? Ott lesz csata. Pontosan. Kemény vagy. Pontosan. Kanyarba belülről megérkezik Ibolya, és tesz rajtunk egy lazát. Gratulálok! Ügyes vagy, jó nézel ki a képen is. Köszi szépen! Húzd a gázt! Ennyi volt már a Superbike magazin, még jó, hogy vége van, hiszen kezdett a lábam egy kicsit elfáradt, de ez már a második kiállítás ebben az évben, ezért 2 hét múlva ezt a gépet fogjuk egy kicsit jobban meghajtani, addig is keressetek meg az újságárusoknál, vagy a www.superbike.hu oldalon. Sziasztok!